Srácok, szeretnék szólni néhány szót a motorról. Ez egy 2005-ös Suzuki GSX-er, 1000 köbcentis. Most már van vele azért nem tudom, egy pár ezer kilométer tapasztalat. Igazából az elején csak annyit akarok elmondani, hogy nem teljesen gyári, ugye a motor nincs nyilván széttuningolva, de másik rugóstag van ugye hátul, másik kipufogó, nem leömlőtől. Fémfékcső van benne, vagy rajta. Egy FI tuner, gyorsváltó, meg van írva. Egy 3 évvel ezelőtt, nem is tudom, hogy milyen idős mérés alapján 196 lóerő a főtengelyen. Szerintem elég jól megy. Nyilván nem egy új motor, de elég jól megy a gép. Megvárom ezt az autót. Szóval szerintem nagyon erős. Lehet vele előzni. Nem kell visszaváltani, de én visszaszoktam, mert baromi jó hangja van. Én megmondom őszintén, ezt a motort igazából ültem egy 2003-as GSX-eren, és annak nagyon megtetszett a hangja. Ennek pedig megtetszett a külseje, és a blokk. Egyszerűen maga a hang, a kinézete is, de nem feltétlenül a kinézete, hanem egyrészt az, hogy fel van extrázva, az ugye tetszik. Én most már rendbe is rakadtam, az egyébként vannak benne ilyen rendőrszínű helyzetjelzők, xenon lámpák, vagy hát xenon lámpa. A féket azt még le fogom cserélni. Ugye van fémfékcső, még kap majd egy R1-es nyerget, TRV tárcsákat előre. Aztán hát igazából olyan nagy panaszom nincs a motorra. Mondom, ilyen 100, majdnem közel legyen kb. 200 lóerő, főtengelyen 180 kg körül van, üresen gondolom. Jó, ott van akkor üresen, feldékok nélkül 180 ló, vagy na 180 kg. Tettem rá egy ilyen fekete plexit. Ezzel kicsit jobban néz ki a motor. És igazából mindjárt mondom a többit, utána ezeket az autókat itt. És igazából az adatok, így a száraz adatok úgymond azok ennyi. De amiről inkább beszélni szeretnék, az az élmény. Szerintem tudom, hogy az újabbak még ennél is jobbak. Nyilván. De az eddigi motorokhoz képest mindjárt mondom, hogy miket vezettem eddig, meg miket tulajdonoltam. Azért nem olyan sok motoron ültem, viszont volt R1-esem is, 2003-as CBR 600, ez 2004-es volt, de az még 10 évvel ezelőtt volt. Azok sem voltak rossz motorok, de az ülés pozíció, meg a futómű, ez a motorhang, a motor erő így, hogy meg van írva, egyszerűen nekem ez eddig így a top
motor. Úgy gondolom, hogy az ereje az utcára elég szerintem. Nyilván nekem is nem bánnám, hogyha még erősebb lenne. Mindjárt. Sok geci autó. Nyilván nem bánnám, hogyha még erősebb lenne, de ez igazából egy veszett állat ez a motor. Viszont geci, komolyan ki fogok tenni valami útblokádot, bazd meg. Ilyen 14 000-ig lehet pörgetni a motorját. Már amúgy ilyen 4000-től elég jó nyomaték van benne. Ilyen 8000 fölött meg már nagyon megy. Gyári áttétel, lánckerék gyári, minden gyári, vagy hát így ami ezt a hajtásláncnak ezt a részét illeti. És maga a motorral olyan menni, hogy igazából nyugodt, kedves, nem akar megölni, biztonságosnak érzel mindent. Egyszerűen egy nyugodt motor, viszont az ereje, meg pont ezért megy nyugodtan, az üléspozíció, a szélvédettség, ilyen, hát már ilyen közel ilyen versenymotor feeling utcára. Ez az én véleményem. Én nagyon boldog vagyok, hogy ezt a motort birtokoltam, és aki ilyet akar, csak ajánlani tudom, az fix.